iskolások benneteket is. Csak annyival szeretném megszakítani a műsort, még el se kezdtünk. Szeretnék mindenkit megkérni, mivel szerkesztett műsor, hogy csak a műsor végén tapsoljatok gyerekek, mert a szereplő gyerekeket megszavarjátok. Amikor vége a műsornak, akkor viszont lehet tapsolni, amennyire csak szeretnétek. Rendben? Jó, elkezdjük a műsort. Szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket iskolák karácsonyi ünnepségén. Külön tisztelettel köszöntöm Nagy Sándor képviselő urat, Magyar Tamás képviselő urat, területünk önkormányzati képviselőjét, Vince Erzsébetet, a Szülői Munkaközösségben képviselőjét, Passági Mihályné, az intézményi tanács elnökségét, Kovács Balázs néni Hamipolika néni védőnénket, a Római Egyház képviselőjét, akár Molnár Lászlónét, a Tottai Utazóvoda vezetőjét, és külön nagy szeretettel köszöntöm a nyugdíjas klubot, az egészségmegőrző nyugdíjas klubot, vezetőjét, tagjait, és azért mondtam őket az utolsó külön megtisztelt sorban, mert a rendezvényünknek éppen az a családias hangulata, hogy az óvodásokat is külön köszöntöm, a Toltai óvodásokat, óvónénékkel együtt. Tehát ez a rendezvény olyan, ahol a pici, 3 éves gyerektől, a nyugdíjasokig, nagyszülőkön át, szülőkön keresztül mindenkit nagy szeretettel várunk. Hiszen intézményünk egy nyitott intézmény, egy családias intézmény. Szeretjük azt, ha a rendezvényeinken megjelennek a kedves szülők, és az iskolával kapcsolatban álló partnereink. Külön tisztelettel köszöntöm Tudás István képviselő urat, köszönöm a rendezvényünket, persze érkezem meg. Köszöntöm mindannyiukat. Úgy gondolom, hogy ez az a rendezvény, amely az év utolsó rendezvénye. Nálunk az iskolában
elkezdődött advent első vasárnapja után hétfőn az adventi koszorú gyertyagyújtása, vagyis a lángot, a várakozás lángját elvitt az osztályokba, és az a láng, a szeretet lángja, az bearanyozta az elmúlt 3 hetet. A 3 héten történt a Mikulás várás, Mikulás asztalánál egészséges ételeket kóstolhattak a gyerekek, Mikulás próbán vehettek részt, és nagy-nagy örömmel készülődtek a karácsonyi havahányra, hogy a városlakóinak is megmutassák, hogy ők hogyan várják a karácsonyt. Önzetlenül, szeretettel készültek az itt jelenlévő gyerekek, hogy önöknek ajándékképpen egy karácsonyi műsor szeretettel adjanak át. Én úgy gondolom, hogy sajnos karácsony már egy kicsit divat lett, vásárlási divat, vagy ez a megszokás. De a szeretet, az önzetlenség a legeslegfontosabb. És én kívánom, hogy ne csak ezen a napon legyen az emberek szívében szeretet és önzetlenség, hanem az szív minden napra figyeljünk oda egymásra. A karácsonyi műsor címe Karácsonyi várás régen és most. Ötvöződik benne egy kicsit a mai korszelleme és egy picit a néphagyomány, hiszen a gyerekeink nagyon szívesen kezdenek el táncolni. A műsor megálmodója és összeállítója Kovács Barta Stefánia és Város Péterné tanárok voltak, ők készítették fel a gyerekeket. A tánc koreográfiáját, ami állandó, nagyon szeretett táncpedagógusú Bálint Kristóf koreográfálta, tanította be és segítette. Szerető gyerekeink pedig első osztályos szülektől a 8. osztályosig sok-sok énekelni, táncolni, szalagni szerető gyerek. Kérem önöket, fogadják olyan szeretettel műsorokat, mint amilyen szeretettel ők készültek erre a mai fellépésre. Nos
ünnepre készülődünk, esteledik már, szobánkban szép fenyőfa, teljes tízben áll. Zöld ágain, kis csomókban, puha vattahó, tűlevél közt, víg aranyszál, felzsúlt. Itt is csillog, ott is ragyog, mint a napsugár, s csilingelő csörcsegegyű édes hangja száll, akárcsak az erdőben a dalos kismadár. Csicsa! Figyeld! Itt is suttog szép fenyőfát most neked. Halló! Itt az erdő beszél, sürgős, fontos üzenet. Kívánunk ma mindenkinek szép fenyőfa ünnepet. Olvad az első hó, csupaság minden. A szánkó is még a padláson pihen, de a téren reggeltől fenyőfa áll, és minden ágat csillogó tízre vár. Az ablakokban este gyertyák égnek, és az emberek szemében titkos fények. Szájukon mosoly, kezükben csomagok, emlékeik közt régi karácsonyok. A faluban száncsengő hangja szálltos, és megszaporodtak a mikulások. A gyerekek is most egy kicsit jobbak, és aranyos, furcsa leveleket írnak. Karácsony jön, és bekopott csendesen. Varázsától megváltozik hirtelen, és olvadhat az első hó, csupaság minden. A szeretet mosolyog, a szívemben jár. Tél végén egy eltévedt képes nap, a szél hátán át, a kertünkbe szállt, szíven szúrt a pár sornyi kézírás, még címzés sem volt, s a pár sor így szólt. Van egy csoda, a karácsony csodája, amire várunk, és ami teljesedik. De ez a csoda nem színes szalagokkal átkötött dobozokban rejlik. Nem a feldíszített zöld fenyő alatt találjuk. Ezt a csodát máshogy kell keresni, máshogy lehet megtalálni. Elindul újra a mese, fény porzik gyémántszeg. Minden csillag egy kereke, ezer egy angyal száll vele. Jön emberek, jön az égből Isten szekerén a mese. Olyan jó néha angyalt lesni, s angyalt lesve a csillagok közt Isten szekerét megkeresni. Ünneplőben elébe menni, mesét tavában megfeledni, s mesét tavában mélyen ezt a világot elfeledni. Karácsony készül, emberek, szépek és tiszták legyetek. Bár lennék jó tündér, és szórhatnám szét az ünnep idejét. Értük szól a dal most, hogy ébredj már, még hány és hány gyermek él, ki zöld fenyő sem vár. Kedves télapó, az hogy lehet, hogy
Ezen a cipőn nincs mit javítani, nem lehet segíteni rajta. De a mama mondta, hogy csak egy foltot kell rátenni. Nem lehet, nem állja a varrás. De így nem lehet benne járni. Ne járjon a szád, nincs olyan rossz cipő, amiben el lehetne járni. Amiben nem lehet járni, az már olyan rossz, hogy már javítani se lehet. De a mama ideadta a pénzt is, mikor a moziba ment. Mondd meg a Szaliának azt, hogy később vigye a cipődet is a moziba. Ott majd megjavítják. De nem a moziba ment a mama, hanem az újpesti moziba takarítani. De vagy a nincsen még lánya? Van öcséd is? Van, húgom is. Hol a cipő? Messze. Mennyit kell fizetni? 20 fillért. János bácsi többet tetszett visszaadni. Én 50 fillérest adtam, és 2 forintból tetszett visszaadni. Hol jár az ezed? Nem is tudod, mit adsz ki a kezedből? Fogd a pénzt és menj! A csizmadia még sokáig morgott magában, mintha valóban mérges volna. Aztán a saját gyermekeire gondolt, akik 9-en voltak. Mert János mester olyan különös módon áldotta meg az Isten, hogy rendszerint minden esztendőben született egy gyermeke, hol egy fiú, hol egy lány. Amikor a 9. született, a felesége meghalt, és János mesterre rámaradt a 9 gyermek gondja. Hát ő rájuk gondolt most. Jó napot, János mester! Készen van a csizmám. Kész van bizony! Jó erős lesz! 100 éves koráig se fogtatja a nagyságos úr. Egy pendő lesz, ahogy megbeszéltük. Egy pengő? Igen, sok pénz. Nem tudna megszámítani olcsóbban. Ennél olcsóbban? Nekem is élnem kell valamiből. 9 gyermekemet el kell tartanom. Lássa, karácsony van, és még arra sem telik, hogy egy apró ajándékot vegyek. 9 gyerek? Magát aztán jól megáldotta az Isten. Ez már komoly dolog. Hogy bírja ennyi gyerekkel? Nincs a panaszra, mindegyik egészséges, jó erkölcsű gyerek. De ha kenyér kell, 9-et kell szelni, a csizmokkel 9-et kell varni, ha alvásra kerül a sor, ajtótól ablakig csurva áld az egyetlen szoba. Na itt az egy pengője. Vegyen belőle ajándékot a gyerekeinek. Boldog karácsony! Áldott karácsony, nagyságos uram! Vége már a munkának! Ha a gyerekek megtudják, hogy nincs olyan gyerekek. János mester, vegyen a lányainknak babát. Babát nem kérek, Akkor vegyen a fiúknak kis piros autót. azt sem kérek. János mester, tessék színes angyalkákat venni. Mennyibe kerül? 50 fillért darabja. Nekem 9 kellene, de az úgy sok. Legalább egyet tessék venni. Hogy is tehetném? Szép piros almát tessék, a babona szerint alma nélkül nincs karácsony, mert az alma tartja össze a családot. Mennyibe kerül? 10 fillért darabja. 9-et kérek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 és 9. Meg is volna. Itt a pénz. Boldog karácsony! János mester boldogan indult haza. Van rá ajándék. Örülni fognak a gyerekek. A csizmadia lakása egy emeletes ház földszintjén volt.
egyetlen szobában állt az egész, ahol 9 gyerek meg az apa szegényesen, békességben éltek. gazdag ember élt. Egy maga 9 szobában. Egyikben ült, másikban aludt, a harmadikban pipázott, a negyedikben ebédelt, ki tudja a többit mire használta. Sem felesége, sem gyereke nem volt, hanem volt annyi pénze, hogy maga sem tudta menni. Itt a vacsorája, kegyelmes uram! Gyújts gyertyát, nem látod sötétben? Igenis, uram! Hányszor mondtam már, hogy főzétek várom?
Mindent pontosan előkészítettünk, nem lesz gondja semmi. Ünnep ide, ünnep oda, Tamás! Kimenünk például, azt tudtuk, de rendőrséggel főzni azt nem. Reggel mindenki legyen a helyén, ma estén pedig levonom a véletlenül. Menj! Boldog karácsony! Az égen angyal fény, ő hozza a reményt, hogy megismerem még a karácsonyi fény. Hogy nyílik majd az ajtó, és a télapó belé, hogy mondhassam e bűvös édeszét. Ami sokkal sok, megvalódott ez bulat. Vágyatok csak, kopognak! Jó estét, nagyságos úr, szolgálatjára! Nem azért jött. Ez a zavar, mit csinálnak, fősüket? Ez sok gyereke van magában. Van bíz, nagyságos úr. Kicsi, is, sok száj, amikor evésre kerül a dolog. Még több, mikor énekel. Hol érként János? Én gazdaggá teszem magát, csak azt csinál nekem a gyerekeiktől születnek. Felnevelem külföldre is lehet. A felnő a többieken is segíthet. Hogy ne adnék? Persze, hiszen nagy szerencse. Válaszol közülük. Ez a Sándorka. Ezt nem adhatom. Ez jól tanul. Ebből pap lesz? Meglátjuk. Ez lány. Ez nem kell a nagyságos úrnak. A Ferencke. Ő már segít nekem a mesterségben. Enélkül nem lehetek. A Jánoska. Lám, ez meg az én nevemet viseli. Őt sem adhatom oda. A kis Bella, mint ha csak az anyját látnám. Ő ne lenne többet a háznál. Itt van a Palika. Apa, pont az anya kedvencét. Ó, szegény asszony, megfordulna a sírjában, ha odaadnám. Őt sem adhatom. Ez még kicsi. Nem áll, apa, pont a kicsi. Mit kezdene vele a nagyságos úr? A két nagylány pedig már háztartást vezeti. Őket sem adhatom. Nem tudom egyiket se odaadni. Na parancsok, választatok magatok közül! Ki akar gazdag lenni, kocsin járni? Szóljatok no! Nem lehet, nagyságos úr, nem lehet. Kérjen tőlem bármit, de a gyermekeimet nem adhatom, ha már az Úristen nekem adta őket. Maga vagyok feláll a szerencsétől, de legalább annyi kényem meg, hogy a gyerekeivel többet nem énekel. Se igaz, veszel felül. Nagy szerencsét minket, gyerekek! 1000 pendő az igen sok pénz, de most már maradjatok csöndben, megígértem a nagyságos úrnak. Hallgatott az apróság is, nem volt szabad énekelni. A nagyobbak mogorván ültető a székre, a kicsiket sikították. Maga János mester is hallgatva járt-kelt a szobában, és gorombán kergette el azt a kis porontyot, amíg a feleségének kedvence volt, mikor oda ment hozzá, hogy énekeljen. Apa, hogy is van ez a dal? Menj a helyre! János mester leült dolgozni. Addig szabdalt, míg maga is elkezdett dúdolni. Először a szájára ütött, hanem aztán megharagudott, nagyot ütött a mustrával a tőkét, kirúgta maga alól a széket, és futott fel az emeletre. Mi az, János? Nagyságos úr, kérem alása, vegye vissza tőlem a pénzt. Hadd énekeljük a családommal, amikor nekünk tetszik. Itt az 1000 pendő. Nem gondolod maga? Ennyi pénzt képes visszaadni? Kiérti ezeket a szegényeket? Szükségem lenne a pénzre, de fontosabb a család, mint a pénz.
Karácsony ünnepén az a kívánságom, legyen boldog mindenki ezen a világon. Itt is, ott is, mindenütt legyen olyan béke, mint amilyen bent lakik az emberek szívében. Karácsony ünnepére én is azt kívánom, hogy az emberiség jövőjére béke és öröm várjon. A költő szavai szerint karácsony ünnepére én is azt kívánom, hogy iskolán minden gyermekére, felnőttjére béke és öröm várjon. Áldott karácsonyi ünnepeket és boldog évet kívánok mindannyiunknak. Remélem, hogy szívükhöz szólt a gyerekek megható ünnepi műsora, amennyiben tetszett önöknek, kérem tapsolják meg őket.